Ó, karácsony ideje! Igazi mizantrópnak kell lennie annak, akinek nem jut eszébe valami kedélyes emlék karácsony alkalmával. Vannak, akik úgy vélekednek, a karácsony már nem az, ami hajdanám volt, hogy minden újabb karácsony elhomályosít, vagy megsemmisít egy-egy dédelgetett álmot. Egy boldog célt, hogy a jelen csak arra jó, hogy emlékeztesse az embereket ínséges helyzetükre, csekély jövedelmükre. S arra, hogy a valaha bőséggel megvendégelt barátok mi hidegen néznek vissza rájuk, akik szükségben és nyomorban élnek. Ne figyeljetek oda e komor emlékezésekre! Kevés, hosszú életű ember van, aki tudna ilyen képeket előhívni az év bármely napján. Így hát ne várj az év 365 napja közül a legvígabbra, siralmas emlékeid elmeséléséhez, hanem húzdod a széked a tűz közelbe. Töltsd meg poharad, és küld körbe egy dalt. És a szobát kisebb is, mint tíz évvel annak előtte, és a poharadban áporodott puncsvár szikrázó bor helyett, vágj derűs képet, egy hajtásra itt ki, tölts megint, és dudorázd a régi nótát, melyet egykor daloltál, és köszönd meg Istennek, hogy nem ennél is rosszabb sorod. Ki lehet érzéketlen a jó indulat eme áradása és a szerető ragaszkodás megnyilvánulása iránt, melyben bővelkedik ez az évad. Ó, a karácsony családi ünnep! Van-e ennél örömtelibb? karácsony, maga a szó is varázslat. Elfelejtjük a kicsinyes féltékenységeket és a visszájukat, a társadalmi élet is háttérbe szorul, és a szívek, melyek régen hidegültek, atya és fia, fivér és nővér, akik addig elfordultak egymástól, vagy hidegen köszöntötték egymást hónapokon át, most viszonozzák az ölelést. Múltbéli ellentéteiket, a jelen boldogságába temetik. Szerető szívek, kik mindig egymásra vágyakoztak, s akiket a hamis büszkeség és méltóság tartott távol egymástól, most újra egymásra lelnek, és minden csupa kedvesség, jó akarat. Ó, bárcsak egész évben tartana a karácsony, bár így volna, s bárcsak az előítéletek és szenvedélyek, melyek jobbikénünket eltorzítják, sosem élednének fel az emberekben, akiknek mindezektől épp hogy menteseknek kellene lenniük.